Indítsátok már el! Na, ott egy kicsit bíbelődtek vele, egy picit hosszabb volt ez az idő, mint Schumacher kerékcseréje, addig, amíg tették fel a kerekeket, még üzemanyagot is kapott, tetszenek ott látni bal oldalt, mindjárt lecsapódik az üzemanyag tartónak a fedele is, na, csukd már le, mindjárt lecsukja, a másik McLaren, David Coulthard jött vissza, Coulthard ezek szerint még nem jött ki kereket cserélni. És Coulthard megelőzte mindennyit, Coulthard följött a harmadik helyre, ott van Coulthard mögött pedig Ralf Schumacher megelőzte Jenson Button, tehát Ralf Schumacher Button csapattársa is előre tölt. Ennél szebbet el sem tudok képzelni. Itt érkezik Button, Trulli kiszorítja, Button megpróbálja belülről. Most jön a busz megálló, vajon ki tudja-e fékezni, nem sikerül neki, és Schumacher kifékezi Button. Addig pattogott Button, amíg Schumacher bebújt mellette. Mit hoz még ez a verseny? Trulli mellett Button, és megcsinálta. A célegyenes végén, és Trulli vissza fogja előzni. Ő a rövidebb ívet választotta, és visszamegy elé. Egyik Westphalen, McLaren, Mercedes még hozzá, ha jól látom, Häkkinen autója. A füvön volt. Mit művelnek? Na, Ilyen nincs. Mit művelnek? Mika Häkkinen megcsúszott. Az egyik McLaren a füvön. Na vajon elmente mellette Schumacher? Igen, Mika Häkkinen a füvön volt. Na nézzük, hogy honnan Schumacher érkezik a busz megállóhoz. Häkkinen, Coulthard, Häkkinen, Schumacher. Na, Schumacher, na. Volt vele kis Bibi. Barrichello jön el Herbert mellett. Ez az évelőzése. Schumacher elmegy. Azt hiszi, hogy megvan. Häkkinen ott van. És kiszorítja, és beteszi. Hadd szóljon, mehet tovább. Ilyen nincs. Azt, amit most Häkkinen művelt, kérem szépen. Az 18 éven felülieknek való. Zott a helyébe, én most kivenném a kormányt és kiszállnék. Schumacher jön ki a boxba, tehát Schumachert a verseny 22. körének megkezdése előtt kihívták a boxba kerékcserére. Ha tovább nyomják neki az üzemanyagot, az azt jelenti, hogy Schumacher többször nem jön ki tankolni. Tovább nyomják neki! Na! Schumacher 20 Sekunden vor. Na! 80 Liter nachgetan. Mi van? Na! Jó napot kívánok! Hát itt mi történt? Azt a mindenit! De nézi már! Ahol sárga zászló van, ott nem tud előzni. Mert itt most féktávon meg is fogta volna szerintem. Azt a mindenit. Janak le. Hát ez nem igaz. Na mindegy. Ezt komolyan mondom, nem hiszem el. Tehát... Azt a mindenit. Benéz, és a sikánon egyszerűen áttolja. Hát itt nem kanyarodott, nem csinált semmit, átrepült. Széles is lett egy picit. Azt a mindenit. Mit művel? Komolyan mondom, egy vicc. Ez a 24 éves fiatalember megfeszül. Szóljon már valaki, hogy ne kezdjem el szidni. Hát mit művelnek ezek? Kihasználta a pillanatnyi elbizonytalanodást és oda tette az orrát. Hát mit művel? Hát körbeautózza a sikánon és megy el a Williams BMW mellett is, menekül mindenki előle. Úristen, itt nem volt kérdés. Hogy hagyta ott mindegyiket? És nem jön ki! Komolyan mondom, egy vicc. Ez a srác ez nem felejtett el autót vezetni. Ez nagyon ügyesen tud autót vezetni, ezt már nem egyszer bebizonyította. Azt a mindenit! Mit művel? Ott van! De nézi már!
ahol sárga zászló van, ott nem tud. Na most nagyon odaér. Na most nagyon odaér. 3-1 helyen lesznek, és Bárta mellett most megy egy Schumacher. Hát mit művel? Jól van. Ügyes. Hát ugyanazt csinálja, mint a rajtnál. És betette az autót, és Hamilton visszaelőz. Hát adja be te! Nem igaz! Hát ez nem rally autó, szóljanak már neki! Csúszik le, nézd meg, csúszik le, nem tapad be az autó, és itt körbeautózza! Itt jön, és kívülről körbe fogja autózni! És meg hát is jön! Már onnan! Hát vigyék onnan! Hát Jézus Mária! És elindulnak ebben a pillanatban. Nagyon jól jön el Raikkonen és Alonso is, Button a harmadik, tehát maradtak a pozíció. Schumacher szépen kapaszkodik meg, Button jön be mögé, ott Alonso próbált középen jönni, de ott néz, kívülről jön Alonso, kívülről Massa fogja a pozíciót. Szépen eljöttek idáig, Schumacher meglógott. Nagyon gyönyörűen összegyűlik itt a mező, nagyon gyönyörűen. Bejönnek el a shopba vásárolni valamit. Lindsay mellett mennek el. Igen. Gyere ide szépen. Ilyen az üzemanyag. Ilyen az üzemanyag. Ilyen az üzemanyag. Úristen, mi lesz még ezen a világbajnokságon? Häkkinen be se tud jönni a boxba. Az autó ég. Menj már ki onnan. Schumacher a pályaszélén! Mi van? Mi van? Mi van? Mi van? Most érkezik a célegyenes bejáratához Schumacher. Hogy ünnepeljék! Hova tűnt Damon Hill? Hova tűnt Damon Hill?